És akkor a részletek. 2 darab szűrőzsákot, rákötöttünk egy búvárszivattyúra soros csatlakozókkal. Először is leszívtuk búvárszivattyúval a medencetakaró feletti vizet vissza a medencébe a 2 szűrőzsákon keresztül. Itt már teljesen kiszippantottuk. Aztán ezt megpróbáltuk úgy leszedni, hogy ez a sok kosz, ami a tetején van, az ne menjen bele a medencébe. Hál' Istennek ez nagyjából sikerült is. Igen, itt van a főfelügyelőmester Bonó is, aki mindent ellenőriz. A kis befőttes üveg egyébként a kezemben nagyon hasznos tud lenni. Nem szeretnék külön kitérni a vegyszerekre, mert részletes videóval fogok jönni. Másik nagy praktika, hogyha egy seprűvel az aljáról felkotrod a zöldes algát, az oldaláról is a medencének. Igen, ez egy ilyen kis gyorssegély csomag vízkezeléshez. Nyugi, itt nem jacuzzizni akartunk, meg buborékokat elővarázsolni, csak a vegyszereket, főleg a klórt érdemes ugye jól elkeverni, és azt hiszem ez a leghatásosabb. Itt már nagyban megy a szűrés, és próbáltam megmutatni, hogy a szűrőzsák körül, mintha már tisztább lenne a víz. Másik nagy trükk, egy ilyen kis háló, amivel a víz tetejéről könnyedén le tudod szedni a leveleket, bogarakat. És akkor a legjobb rész a vége, amikor a multitabi megy a vegyszeradagolóba, és a medencét késznek tekintjük. Látogassd már a weboldalunkat, szűrőzsák.hu